BNI Magyarországon 50 helyen tudsz hetente találkozni vállalkozókkal. Nagyon gyorsan tudsz növekedni. De rengeteg ajánlást tudsz szerezni ideális ügyfelekhez. Tehát évente 50-60 ajánlást tudsz kapni, ez azt jelenti, hogy évente meg tudod triplázni az ideális ügyfeleid számát, és a belföldi terjeszkedésed majdnem, hogy garantált. Az egész ország területéről érkeznek ide vállalkozók azért, hogy kapcsolatot építessenek. Idáig mindig azt híreszteltük, hogy minden BNI csoportnál a szakterületi ütközés az egy kizáró tényező. És most az Origo programban pedig pont az valósul meg, hogy az azonos szakterületen dolgozó cégeket és vállalkozásokat szólítjuk meg egy közösségbe, és próbálunk olyan rendezvényeket kialakítani, ahol ezen iparágak mentén, mind a kihívásokkal, mind az előnyökkel együttesen tudunk gondolkodni, és egy irányt tudunk kijelölni. Kevesebb, mint 2 óra leforgás alatt 50-80 új kapcsolatra tehetsz szert, új vállalkozóval ismerkedhetsz meg. Minden hónapban tartunk Origo programot, különféle szegmensekben. Az építőipari Origo egy rendkívül széles spektrumot ölel fel, hiszen a tervezéstől a kivitelezésig nagyon sok vállalkozó van ebben a szegmensben. Olyan vállalkozókkal fogsz itt megismerkedni, akik 20-30 éves tapasztalattal rendelkezhetnek, erre kiváló alkalom az Origo, hogy lekövethető, nyomon követhető és hiteles vállalkozókkal tudják együtt dolgozni.